Köszöntöm kedves nézőinket Önkormányzati Percek című műsorunkban. Nagyjából másfél-két héttel a legutóbbi képviselőtestületi ülés után vendégünk a Fidesz részéről városi képviselő, valamint a Szigetköz Turizmusért Egyesület titkára, dr. Pető Péter. Köszöntjük! Jó napot kívánok! Most nem annyira városi ügyekkel szeretnék foglalkozni ebben az interjúban, mint inkább az ön szakértelme miatt a Szigetköz turizmusára kiterjedő ügyekkel. Egyrészt az az apropója a dolognak, hogy több olyan esemény is történt mostanában, aminek a turizmushoz van köze. Elindul a Futura marketing kampánya, kerékpárutakat adnak át, nem is egyet, illetve egyiknek csak az alapkőletétele történt meg. És aztán modellkiállítás lesz a hétvégén, ami az egyik legnagyobb turisztikai esemény Mosonmagyaróváron, meg egyáltalán közeledik nem sokára a szezon. Mit tudnak kínálni Szigetköznek a települései, vállalkozásai a turisták számára idén? Hát egyrészt ugye a makett kiállítás körében már egyébként a városnak is voltak feladatai, tehát azon kívül, hogy maga a makett kiállítás ugye most a hétvégén megrendezésre kerül, és egyébként ott bemutatásra kerül a Futurának a mobil planetáriuma, amit egyébként tényleg újságolvasók a Budapest utazás kiállítás révén láthattak. Na most ez Mosonmagyaróváron látogatható lesz, tehát hívom a helybélieket, hogyha már egyébként a makett kiállítást meglátogatják, akkor a mobil planetáriumot is tekintsék meg, ez a Futurának egyébként egy végleges instrumentum lesz, tehát ott ez véglegesen felállításra kerül, addig szolgál ez marketingeszközként. A Futurának egyébként elindul az utolsó 150 napos marketingje, tehát a marketing lényegesen korábban kezdődött, a turisztikai előszezon az nagyjából január körül indul a különböző utazáskiállításokkal, új kiadványokkal, onnantól kezdve már a Szigetköz Turizmusért Egyesület a Futurával közösen jelent meg számos külföldi helyen, most nem akarom ezzel a nézőket terhelni, de mondjuk Prágától Bécsig egy viszonylag hosszú vonulat van benne. Mi a Szigetköz Turizmusért Egyesületben hiszünk abban, amit én egyébként városi tanácsnokként is osztok, hogy Mosonmagyaróvár és Szigetköz az turisztikai értelemben egy. Ezt turisztikai desztinációnak, tehát turisztikai területnek hívjuk. Én azt gondolom, hogy akár a Szigetközben látogató vendégnek kell, hogy tudjunk mi Mosonmagyaróváron megfelelő programot ajánlani, és ez visszafelé is igaz, hogy Mosonmagyaróváron megszáll, és például a Futura, például a makett kiállítás egyebek miatt itt levő vendégnek tudjunk 3-4 napos programokat kívánni. Tavaly már egyébként ilyen programcsomagokat dolgoztunk ki, ezen megjelentek egyébként több nyelven, ezek a programcsomagokat most is tovább kívánjuk fejleszteni, illetve a Futura átadása előtt egyébként is külön programcsomagok, amiben a Futura kiemeltként szerepel benne lesznek, ezek gyakorlatilag minden szigetközi vállalkozáson keresztül is elérhetőek lesznek. Tavaly indítottuk el a Szigetköz kártyát, akkor mintegy 50 kedvezménnyel, most kb. 80 kedvezménynél tartunk Mosonmagyaróvár és a Szigetköz együttesen, tehát ez bármelyik tagunknál, aki szolgáltató, meg lehet vásárolni. Tehát ez azt jelenti, hogy a környékbeli vállalkozások egyre szívesebben csatlakoznak hozzá, látnak benne fantáziát? Hát ez egészen pontosan így van, meg onnan van már presztízs érték, hogy például jelenleg már a Futura és mind a két termál is benne van. Tehát, hogy a turisztikai vonzerőket nézzük, akkor a 3 legnagyobb turisztikai vonzerő, mert mindhárom tagja a TDM szervezetnek, és bízunk benne, hogy egyébként az egyik termál, a Lipóti már most is ad kedvezményt, és a Futura, és bízunk benne, hogy jövőre nem csak tagként, hanem kedvezményadóként is jelentkezhet majd a Mosonmagyaróvári termál is, és ez a szigetközi vállalkozók hangsúlyozom ugyanúgy rá tudnak erre csatlakozni. Említve lettek kerékpárutak például ezért is, tehát ami Mosonmagyaróvárt részben hegyesforom irányból, részben rajta irányból összeköti, és tulajdonképpen a kerékpáros turistát kivezeti a Szigetközbe. Nem régen adtunk hírt itt a televíziónál a Daturvér projekt zárásáról, ami az európai Dunamenti országoknak a Dunamenti turizmus fejlesztését is többek között megpróbálja összekötni. És ahogy átolvastam a fejlesztéssel kapcsolatos kiadványokat, Mosonmagyaróvár csak egyetlen egy helyen szerepel benne, ott is zárójelben, miközben például Lipót ki volt emelve egy táblázatban önálló desztinációként is. Lehetne a városmarketingünk még erősebb? A városmarketingünk alapvetően lehet erősebb, sőt a városmarketing tevékenységnek az összefogása igazából az elmúlt másfél évben indult el. A képviselőtestület ki is mondta, hogy a Fles Károly Non-Profit Kft-nek amellett a mostani feladatai mellett és azzal, hogy a Futurának az üzemeltetését is el fogja látni, egy aktív és szervezett városmarketing tevékenységet kell folytatnia. Tehát most vagyunk abban az időszakban, amikor bizonyos értelemben újra kitalálja magát a város, hiszen most már szlogenekben, színekben, stb. Gondolkozik a világ, és nyilván erre majd elpróbál indulni a város is, nyilván valamilyen értelemben az Egyesület is, tehát azt gondolom, hogy a városmarketing tevékenységünk igazából ilyen értelemben csak most indult el. Számos nemzetközi összefogásnak egyébként részesei vagyunk, tehát például az Arabon LGTC-ről nem nagyon beszéltünk, amely elméletileg egy szlovák-magyar közös produktum, amelyben Mosonmagyaróváron 20 milliós nagyságrendű turisztikai fejlesztés valósulhat meg idén. Úgy tudom, hogy egyébként ez a pályázat jelenleg elbírálás alatt van, ez is e-marketingtől a táblarendszerig nagyon sok mindent fog segíteni. Mivel egyébként mi turistákat jellemzően idáig is főleg 100 km-es közvetön belül vonzottunk, tehát egynapos turistánk több van, mint itt szálló vendégünk. Ezekben a
szálloda összetételünkből is következik egyébként, hogy nem túl szerencsés a környéknek a szálloda összetétele. Ennek ellenére egyébként új dolgokkal is próbálkozunk, tehát idén például nyitottunk Csehországba, Brno irányába, próbálkoztunk Lengyelország felé marketinget nyitni. Még van némi botlatozásunk, de ebben a vonalon szeretnénk majd tovább haladni. És meg lehet fogni a turistákat, hogy több napra maradjanak? Mekkora az a réteg, amelyik vevő például arra, hogy csónakázás a Dunán, kirándulás a sziget közben? Az aktív turizmus igazán reneszánszat éli. Tehát Isten igazából ezt úgy kell el tudni eladni a turistának, hogy a turista megtudja azt, hogy ez a lehetőség itt van. Tehát nem kell messzire menni, mindegy 30 kilométerre a tóparton, most én a Fertőtő partjára gondolom. A csónakázás vagy az aktív turizmus, túrázás, kerékpáros turizmus az tényleg tömegeket vonz, és nagyjából ugyanezt a réteget meg tudjuk mi is célozni. Én hiszek benne egyébként, hogy erre a szigethez alkalmas, most már közlekedési szempontból is alkalmas. Tehát ugye beszéltünk a kerékpárutakról, ugyanakkor például a TDM pályázatból korszerűsítésre kerülnek a mostani Dunán azok a vízitáblák, amik 97-98 még FÁR program keretében kerültek kihelyezésre. Szépen jövő héten fogjuk a kollégákkal felmérni, tehát a vízituristákat is könnyebb lesz kiszállítani, stb. Illetve egyre több olyan turisztikai szolgáltató van, akár szolgáltató, akár non-profit formában, amelyik most már szervezett túrákat bonyolít le, nem csak a szigetközi ágrendszerben, de például a mostani Dunán is. Hogyan látja a Szigetközi Turizmusáért Egyesület? Könnyű összefogni a településeket és vállalkozókat közös cél, közös marketing érdekében? Most már könnyebb. Tehát amikor 99-ben elindultunk, és volt egy eredménytelen TDM pályázatunk, erre viszonylag kevesen tudnak, akkor 52 taggal indultunk, 4 települési önkormányzattal, mint egy 6 non-profit szervezettel, és többi akkor vállalkozó volt. Holnap tartjuk a közgyűlésünket, és most 150 vagyunk. Tehát azt gondolom, hogy ez a dolog elindult. Több oka is van. Egyrészt, mert amikor látják az első eredményeket az emberek, hiszen mi dolgoztunk tovább annak ellenére, hogy ez a pályázat nem nyert, és a szervezet átvette a Tourinform-nak a működését, és megújítottuk a kiadványainkat. Tehát a magunk is meglévő eszközeiből haladtunk tovább, egyre többen rácsatlakoznak. Ráadásul jelenleg úgy működnek a turisztikai pályázatok zömében, tehát a kisebb pályázatok, hogy a TDM tagságért többletpont jár a mikro- vagy kisvállalkozónak, így több mindenki van, aki ilyen pályázat keretében csatlakozik hozzánk, és aztán utána tagunk is marad. Ráadásul jelenleg van a parlament előtt a turizmus törvénynek az anyaga, tehát ennek megkezdődött a parlamenti vitája. Azt egyfajta turisztikai egységként határozza meg a TDM-et, tehát komoly feladatokat telepít rá, és az országot egyfajta TDM lefedettséggel képzeli el maga a törvény. Vannak a helyi TDM-ek, mint például mi is. Vannak a térségiek, amik már egy nagy több térséget lefednek. Mi egyébként helyi feladatot ellátó térségi TDM vagyunk, de ezt nem akarom bonyolítani. Vagy valami lesz, ami például lefedi mondjuk itt a nyugati határszélt, már egy valódi TDM, lesz egy régiós, ami akár az egész Nyugat-Dunántúlra vonatkozhat, és az országos TDM szervezet pedig maga a Magyar Turizmus ZRT, ami tulajdonképpen szolgáltatóként működik. Hadd menjünk végig a beszélgetésünk legelején felsorolt dolgokon, így egyenként. Kezdjük a legjelentősebbel, a Futurával, és most nyilván, mint városi képviselőt is kérdezem. Meg lesz az a kb. 70 000 ember, amelyik szükséges a pénzügyi önfenntartáshoz? Én nem 70 vagy 80 000 emberből beszélek, hanem 5 éves ciklusban érdemes gondolkodni, tehát a fenntartási időszakban. Hogy az elmúlt képviselőtestületülésen kiemelt figyelmet kapott ugye a Futura, nem csak azért az 1 órás eladásért, hanem valóban a testület döntött is úgy, hogy nekem idegenforgalmi tanácsnokként ugye be kell számolnom minden testület ülés előtt, hogy zajlik a munkák, és nyilván ezért a napi szintű munkákba is ilyen értelemben is bekapcsolódtam. Én azt gondolom, hogy az elején a nézőszámmal egészen bizonyosan nem lesz gond, hiszen ez egy unikális dolog. Ugyanakkor a fenntarthatóság lesz a kérdés, ezen nagyon sokat dolgoznak a kollégák, tehát már jelenleg is vannak kifejezetten kollégák a Flashben, akik csak ezzel dolgoznak, és egy marketing csoport kerül majd kialakításra. Alapvetően először a Flashen belül, majd a Futurán belül, akiknek az lesz a feladata, hogy ezt fenntarthatóvá tegyék. Tehát komoly potenciálok vannak például a testvérvárosi kapcsolatainkban, hiszen rengeteg testvér és partnervárosunk van a környéken. Tehát van Szlovákiában, Ausztriában, ezen bizonyos 100 km-es körzeten belül rengeteg olyan interpersonális kapcsolatunk van, amelyet fel tudunk erre használni, és ehhez jön még a klasszikus turisztikai marketing. Mivel most a turisztikai szezon végén fog kinyitni a Futura, hiszen augusztus 17-e ilyen értelemben a turisztikai szezon vége, ezért az első évben jellemzően inkább diákokra lehet majd számítani, hisz akkor a diákturizmus, tehát a diákkirándulások lesznek inkább jellemzőek, de bízunk benne egyébként, hogy a turisztikai szezon végét is sikerül megcsípnünk, és például a Strádáról hazatérő turisták közül minél többet le tudunk majd vonzani. Hadd vonjak a győri Mobilisszel egy párhuzamot, nem régen nyílt meg, talán ebben a hónapban, vagy a márciusban. De én igazán nem sokat hallottam róla, azon kívül, amit mind sajtó, megkaptunk sajtóközleményekként. Nem nagyon láttam marketingét, plakátjait, újsághirdetéseit. A Futura erőteljesebben fogja csinálni?
Igen, hiszen egyébként más volumenű a város életében a vállalkozás, hiszen a Mobilis egy jó kezdeményezés, és egyébként a Futura vele partner kapcsolatra törekszik, ugyanakkor Győrnek számos nagy beruházása és nagyságrendekkel nagyobb költségvetése van, mint Mosonmagyaróvárnak. Így ilyen értelemben szerintem Mosonmagyaróvárnak a Futura egy picivel fontosabb, mint Győrnek a Mobilis, ugyanakkor Győrnek is voltak egyébként a látogatóközponttal, stb. Együtt egyébként komoly turisztikai fejlesztései. Mi egy picit másképp gondoljuk a marketinget, ahogy azt ők gondolják. Ennek ellenére mi nekünk sok sikert kívánunk, de azt gondoljuk, hogy nekünk sok munkánk lesz abban, hogy mi erősebbnek érezhessük magunkat. Makett kiállítás 14-én, 15-én, Moson Model Show, ha jól tudom, ez a pontos neve. Így van. Ez az egyik fő turisztikai attrakció egész évben, amelyik rengeteg vendéget vonz. És mégis elég megdöbbenve láttam, hogy például a plakát, ami Mosonmagyaróváron forog, az egy nagyon egyszerű grafikai elemektől mentes, egy ilyen Wordben összeállított plakát. Szerintem tudná akár az Egyesület, akár a város még nagyobb marketinget csinálni egy ekkora eseménynek? Alapvetően tudom, hogy nem az önök dolga, nem azért kérdem. Azért ilyen, mert a makett kiállítás az hagyományosan egy civil szerveződés szervezi, szakmai berkeken belül. Ez a Mosonmagyaróvár képviselőtestülete hozzájárul minden évben egy meghatározott összeggel, ami egyébként a költségvetési rendeletben nevesítve van. És egyébként mi már fölvettük a kapcsolatot, mint TDM szervezet a szervezőkkel, hogy jövőre aktívan be szeretnénk kapcsolni, hiszen egyébként magában a lebonyolításban a kollégáim a mai napig ott vannak, két nyelven elirányítgatják az odaérkezőket, segítenek a Futurának például ebben a már említett mobilplanetáriumban, tehát szeretnénk ebbe valóban minél jobban befolyni. Annyiban mindenképpen igaz, hogy egyébként szálláshoglaltság tekintetében egyébként a legjobb turisztikai rendezvényünk. Lévén, hogy Mosonmagyaróvár a rendezvényturizmus egyébként sajnos nem túl erős, tehát sok mindenben vannak erősségünk, a rendezvényturizmus az nem igazán az. Kerékpárutak. Nem sokára felavatják a Levél és Hegyeshalom felé vezetőt, és megtörtént a Bezenya-Rajkai kerékpárútnak az alapkőletétele. Az Egyesület szerint a kerékpáros turizmusnak csak ugyan van jövője itt a Szeged köztérségében? Én azt gondolom, nem jövője, jelene van, csak tudnunk kell megállítani. Tehát úgy, hogy már most sem lehetett akadálymentesen a Duna mellett leközlekedni tulajdonképpen Mosonmagyaróvárig. A turinformos kollégáim azt mondják, hogy jelentősen megnőtt a kerékpáros turistik érdeklődők, aki csak egy térképet akar, egy jegyet akar, szállást keres, nagyon sok minden van. Annak ellenére, hogy tulajdonképpen ki sincs igazán kerékpáros módra táblázva az, hogy hogyan lehet a Magyaróvári belvárost megközelíteni. Most az a helyzet fog előállni, hogy Magyaróvár történelmi belvárosnak szélén fog találkozni a két nemzetközi kerékpárút, nagyjából a Várnál egyébként, hiszen a Hegyeshalmi kerékpárútnak megvan a kijelölt belterületi csatlakozási része. Még egyébként a Bezenyének adott, hogy hol van a belterületi szakasza, hiszen annak a Mosonmagyaróvári szakasza már adott. Így nagyságrendekkel több kerékpáros turistára számítunk. Mosonmagyaróvárnak feladata lesz, hogy be tudja vezetni ezeket a turistákat a történelmi belvárosba, majd le Mosonba, a Futurába, hiszen egyébként a sziget közben ki lehet lépni Kánok felé is most már biztonságosan kerékpárúton. A TDM pályázatban nem véletlenül raktunk is bele kerékpáros sokat eligazító táblákat a város beépő és kilépő pontjain, és nem véletlenül a Magyar utca elejére tervezünk egy úgynevezett touch info pontot, tehát egy elektronikusan folyamatosan adatot szolgáltató berendezést pont a gyalogos és a kerékpáros turisták miatt, és a város egyébként majd egy nyilvános illemhelyet is tervez a Magyar utcát, ami turisztikai szempontból komfortosabbá teszi ezt a környéket. Egy múltkori interjúban még ott Bezenyén mondta nekünk Nagy István polgármester úr, hogy aztán tervezi majd a város a kerékpárutak összefogását, jobb kiépítését, mostani rossz helyekről való átvezetését. Ez így igaz, hiszen Mosonmagyaróvár lakosságszámához képest egy rendkívül széles területen elnyúló település, és nagyon-nagyon nagy rajta a átmenő gépkocsi forgalom. Épp ezért a kerékpárosoknak a biztonságos átközlekedtetése a városon, ez részben turisztikai szempontból is, meg gazdasági bizottsági elnökként mondom, hogy az helyi emberek számára sem egyszerű. Épp ezért folyamatosan zajlik a tervezés a városfejlesztési osztályon, hogy most már a Magyaróvári részen meglévő, illetőleg a városközpontig már ugye kijelölt kerékpárutak az elmúlt ciklusban, ezek valóban elérjék a mosoni piacot, a Futurát, és az egész várost keresztül lehessen majd közlekedni. Ezek már konkrét folyamatban lévő munkák, tehát azt gondolom, hogy az év második felében itt már eredményekről lehet majd beszámolni. A beszélgetésünknek a legvégén hadd tegyek fel egy kicsit provokatívabb kérdést. A Szigetköz turistát bevonzó látványosságokban, a lehetőségekben, evezéstől a Futuráig. Mennyi a marketing, és mennyi az, ami tényleg valóban érdekelhet egy turistát? Tehát teszem azt, itt van egy szlovák vagy egy osztrák turista, ha ő idejön, az mennyire lesz köszönhető a marketingnek, és mennyire annak, hogy valóban van miért itt eltöltenie napokat? Mennyi a tartalom? A kettő teljes egészében összefügg. Tehát az az igazság, hogy most már
korszerű és intenzív marketing nélkül gyakorlatilag szinte minden eladhatatlan. És ezen már nem csak a kiadványokat értem, az e-marketinget, vagy például a TDM pályázatban mobiltelefonra letölthető külön szigetközi applikáció készül róla. Tehát már a 21. század követelménynek megfelelve kell marketinggel élni. Az emberek jelentős része az interneten gyűjti az információt, egy nagyon agresszív e-marketinget kell folytatni. Enélkül van egy olyan hagyományos marketing, ami működik egyébként, ez a szájhagyomány útján terjedő, csak ez a mai világban, a felgyorsult világban ez már kevés. Ennek ellenére viszont, hogyha nincs olyan látványosság, és nem feltétlenül csak a látványosság, hanem ahogy fogadjuk a vendéget, én mindig azt mondom, hogy egyébként mindig ez a legfontosabb. Tehát ide kell tudni marketinggel vonzani a vendéget, de ha az jó hírünket veszi a világba, akkor az legyen akár belföld, akár külföld, én azt gondolom, hogy ennek van igaz a jelentősége. És így, hogy közös szigetközi marketinggel még soha nem próbálkoztunk. Tehát ez az elmúlt összesen kb. 5 év előkészítő munkával 5 évnek a folyamat, hogy azt mondjuk, hogy gondolkozzunk Mosonmagyaróvárról és szigetközben együttesen. Egyébként most a nézőkkel osztom meg először, hogy amikor én ezt még 2007-ben elkezdtem pedzegetni, akkor ennek egyébként vannak földrajzi alapjai. Tehát az eredeti szigetköz, az a Moson mocsaraitól a mostani Csallóköz túlvégén található Kis-Duna mocsaraig terjedt, ami akkor valaha Csalló folyónak hívták. Tehát Mosonmagyaróvár így a lecsapolások előtt egyébként fizikai értelemben is része volt a szigetköznek. Én szeretném továbbra is, hogyha Mosonmagyaróvár az fővárosa lenne a szigetköznek, és tovább is hiszek abban, hogy ez egy intenzív marketingkel és egy Mosonmagyaróvár szigetköz közös turisztikai fejlesztésnek van csak jövője. Tekintsünk optimistán egészen távoli jövőben, mondjuk 10 év múlva lehetséges-e, hogy a szigetköz egy európai hírű desztináció lesz? Én azt gondolom minden további nélkül. Tehát számos olyan potenciált nem használunk ki, amiben Európában sok helyen jól élnek turizmusból. Tehát például komoly horgászpotenciálok vannak, ami miatt mondjuk Romániában, a Duna-deltában utaznak, ugyanezt egyébként egy normális elárasztás után itt is lehet. Ha a rendkívül jó logisztikai lehetőségekre még jobban rá tudunk szervezni, hiszen amiről nem beszéltünk, 2 nemzetközi repülőtértől, mint egy 60 km-es körzetben belünk, Pozsony még ugye a bécsi is van körülbelül 60 körül, ami a távolabb lévő turistáknak az elérhetőségét. Azt, hogy a hagyományosan erre átvonuló német turistát újra meg kell tudni állítani, de azt csak minőségi szolgáltatással lehet megállítani. Hogy most újra éled a lengyel-magyar barátság, hihetetlen nagy mennyiségű lengyel elmegy egyébként mellettünk, amikor megy az Adriáról is, ők szeretik a meleg tengereket, már csak pusztán ebből a barátságban is egy 2-3 napra ide tudjuk őket vonzani. Tehát számos ilyen potenciál van, amit szerintem a következő 10 évben ki lehet aknázni. Nagyon sok sikert kívánunk ehhez. Köszönjük szépen. Dr. Petők Péter, köszönjük, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszönjük szépen a meghívást. Kedves nézőinknek pedig, hogy minket választottak. Jövő héten ugyanekkor ellenzéki oldalról Koperti Tamás lesz a vendég az önkormányzati perceknek itt az MRTV műsorán. Addig is viszontlátásra!